Veszlek, faszfej. Szopjál a geci. Iszol kávét, bazd meg! Gyere be! Így áll vizet. A kútba veritek egy videóra, sítek. Mi a fasz van, bazd meg, kanál lyuka. Na, adj egy kanalat, de gyorsan. Nem osztott a kanal, mindegy. De gyere meg, geci. De nem kell a cukorész. Mit a fázon? Várjál, én vagyok én, s te vagy tes, a harmadik S a pedig faszomat az be. harmadik. Én vagyok én, te vagy te, és a faszomat kapnád be. Hát ezek a dolgok. Mi a faszomat izolozom, bazd meg, levágom a fejedet, tász! Szülye! No. De gyere meg, bazd meg. Így áll cukrot. Ja, Águs Péter nem érnek annyit hátban, mint tettem meg. Nézd a Tati, figyelj, és Robit, bocsánat. Igen, Robit, igen, figyelj meg, nézd. Elvillám a fejről, kettőt fél. Igen, figyelj, felrök egy villámon, 2 órán fél. Beírok egy villámon, 3 fél. A negyedik villámon, amikor felrakja, 6 órán fél. Akkor döglik meg. Ne figyelj meg. A dolgok azok film. Vettem csitkó, döglik meg. Vissza kalapja. Isten lejön, Isten fordulom le. Hogy nem döglik meg. Érted? Ezek a dolgok. Nem videóz, bazd meg, mert megöllek, geci. Igen. Jaj, nem oda. Ide. Ezért itt kell rakni. Na igen. Na ide figyelj. Így áll vizet. Így áll vizet, geci. Adjál törlőkendőt! Hát leszúrod, bazd meg! Hát mi a fejed? Hát én! Erre illek ki! Ne hozzál egy törlőkendőt! Nem így gondoltam, hogy hozzá egy törlőkendőt, nem mindegy. A törőjét, bazd meg! Várjál, egyszer a kezemet kell megtörölje. Hát, buzi van. De ott a segben. És azt mondja, ott egy kamion, ne gyere, vegyük le a fát róla. Ja, nem fát vittem, bocsánat. Hát ide figyelj, most itt esik az eső. Itt elő. Az első udvaron esik az eső, a hátsó süt el. Középen hullahó. Hullnak a faellevelek a kérbe. Csitka, fájtám az egészbe? Érted? Na, és akkor vegyük előről az egészet. Ott mellendó mindjárt. Nem látszik. Jó. Jó, hát az 2 millió bazd meg. Hát mit akarsz ezekkel a lovakkal? Ezek nem érnek egy pörköt innen. Puh. Mi van? Vigyák kávé. Iszó? Csajtok meg. Van még egy kuk. Van 2 gecilom, van mind a 2 buzi, de jöjjön meg a patába az egész. Na ezek a dolgok. Ott van egy tábla, nő. Figyelj meg. Dőle.